oldaláról. Amiket írtam neki, megkérdezett tőlem valamit, én válaszoltam neki teljesen korrekten, azt, hogy ezt kifordítani, és ilyen szállal, ez egy másik kérdés, ha valaki olvassa a válaszomat, akkor látja, hogy semmit támadás. Tényeket írtam, tényeket írtam. Nekem ugyebár hosszú távú terveim között szerepel az, hogy szeretnék bejárni ilyen a világot, viszont szeretnék ugyanis mivel foglalkozni, attól, hogy én nem a By the Way tagja vagyok. Az nem azt jelenti, hogy én el fogok tudni a világ elől, vagy bármi, sőt, ugyebár a mosolyapadó projektem, a jótékosodás, azt én szoktam általában csinálni, azzal én foglalkozom. Én azt csinálni fogom tovább ugyanúgy, ahogy eddig is én foglalkoztam vele ezzel a nagy részt. És igazság szerint majd idővel lehet, hogy ki fog költözni külföldre egy időre, nem tudom valameddig, viszont ez nem azt jelenti, hogy itt nem leszek jelen. Tehát én nem az vagyok, aki ott maradok egy adott helyen sokáig, hanem így járkálok világszerte, amerre éppen jól esik. És szerintem ez kivitelezhető, és akkor még a zeném, hogyha lesz saját, akkor ugye ide is, meg én nem tudok, tehát nekem ez egy kiindulási pont, és nem azt mondom, hogy ezt eltűnünk egyébként akár egy bármikor is. Tehát nem az, hogy most mindenki búcsúdik tőlem, azt azért nem értem, mert nem mondtam, hogy elhagyok bárkit is, hogy meg akarok halni, hogy hasonló történet. Következő kérdés a valakinek? Marad a szemtelen csoport. A szemtelen csoport. Azért szemtelen csoport, nem tudom megváltoztatni a nevét. Nem tudom, 200 fő fölött nem már nevet változtatni, vagy valami ilyesmi a szabály. Megváltoztatnám szívesen, viszont legyen azért szemtelen ez a csoport, mivel szemtelen a jó indulatú. Én azt tartom, igazság szerint sajnos most nem tudok adminkodni a csoporton belül, pedig rengeteg ember kizárnék, akik csak azért vannak ott, hogy a fizet szítsák. És én megmondtam, ez a találkozó se, bár igazából ilyen nem a motivációs erő, hogy ez létrejöjjön ez az adományozás, hiszen rajtam keresztül van, aki csak azért, hogy velem találkozunk, viszont rengeteg évet és saját magából és a múltjából adott egy részt oda árváknak. Ez nagyon nagy dolog, és talán nem is érzitek, nem érzitek át. Ez egy hatalmas dolog, és nagyon sok embernek segítettek. Egy kicsi ajándék volt, hogy nekem egy a kis játékot, azt mondta, hogy bocsánat, hogy csak ennyit hoztam. Az az egy kis ajándék, az egy árvának egy hatalmas ajándék, mert lehet, hogy neki nincsen apukája, nincsen nagyokája, nincsen, lehet éhezik egy csomószor, és nem jut neki elég haja. Hatalmas dolog. Ez a csoport meg fog maradni, mivel szeretnék nem csak még árvákkal, hanem mindig, hogyha eszembe jut, hogy nektek eszetekbe jut bármiféle olyan lehetőség, amikor segíthetünk valakin, vagy valakinek, vagy valamilyen csoportnak, akkor szeretném, hogy aktivizáljuk egymást, vagy valami ilyesmi, és segítsük azok, mint tudjuk. Igen. Kérdés, jó? De össze-vissza beszélni sokszor, mert nem tudom, csomóra fog. De a lényeg ugyanaz mindig. A By the Way-en nem szeretnék itt fellépni. Véget ért ez a szakasz az én életemnek, a By the Way szakasz. Én egy időben tényleg azt gondoltam, hogy ez életen át fog tartani. Azért jött létre annól a By the Way, hogy őszinte legyek, azt már akartam lenni. Aztán rájöttem idővel, az évek folyamán, mert ez egy hosszú munka volt, hogy mennyi minden van a zenében. És mennyi mindent lehet csinálni azáltal, hogy az ember kis ismertséget vesz el, és már senkit nem fog érdekelni, ha tényleg vannak olyan értékek benne, a sztárság, meg a fém, meg a csillogás. Én azt gondolom, hogy ezt el lehet engedni, és aki azt mondta, hogy feladtam valamit, az gondolkozzon el azon, hogy nem adtam fel az álmaimat, hiszen sikerült az, amit akartam, és eldobtam magamtól a fix havi keresetet, eldobtam magamtól azt, hogy sztárkodjak és csillogjak. Most mindenki engem támad, és én hajlandó voltam vállalni ezt a kockázatot. Nem hiszem, hogy feladtam volna bárhogy, inkább vállaltam volna. A By the Way nem fogok színpadra állni, egyedül vagy barátaimmal viszont lehet, hogy annál inkább. Igen, hát szeretnék, hogy fellépni. Nyilván nem lesz akkor érdekeltség, a By the Way-nek például. Aki hallottam, most a legutolsó feldolgozásomat, és hallhatja azt, hogy az világon, a zenévilágon, ez nem annyira fog. Teljesen másfajta zenéket írok, bár most a By the Way lemezren nélkülem, de általában az életem alapján írt 4 dal is fel fog kerülni. Legalábbis így tervezik a fiúk, ezt még meglátjuk. És majd akkor hallhatok az. Sőt, a következő valamúra a By the Way ki akar írni, azt a dalt, ezt én szereztem. Csak nem leszek benne. Ez már más történet. Ja persze, igen, mindenki az oldalam az működni fog. A privát oldalam működni fog, sőt át fogom alapítani a rajongói oldalát, hogy mindenki hozzáférjen. Teljes mértékben. Nem tartjuk a kapcsolatot egyáltalán. Nem kommunikálunk egymással, mivel nem egy az érdeklődési kép. Következik. Igen, mivel ők azt hiszik, hogy cserben hagytam őket, pedig igazság szerint volt nekik egy alapunk annól, mikor én még Angliában éltem, és én rengeteg mindent feláldoztam. Tehát én eldobtam önmagamat, engem nem
énekelni az elmúlt egy évben, inkább csak rappelgetni. Én nem rapper vagyok. Tehát nekem ez nem értem azt az imidzset, és akik rapperek Magyarországon, azok szemberögödnek, hogy én mit képzelek magamról. Én nem vagyok rapper, ezt én nem állítottam magamról soha. Én annyit tettem csupán, hogy adtam egy lehetőséget ennek az egésznek. Volt egy nagy tervem, egy nagy célom, hosszú távon, amit azt hittem, hogy a By The Way-et fog elérni, viszont teljesen más célok és álmok voltak. És én nem erőltetettem rá az én céljaimat más emberekre, hanem hagynom kell, hogy ők éljék a saját álmaikat, és én élni fogom a sajátokat. Kérdés? Valaki? Te vagy. Mit szólsz hozzá, hogy rajongók kezdveittől összegyűltél a bandában? Azt gondolom, hogy a rajongóknak szükség van időre arra. A rajongóknak szükség van időre, hogy megértsék ennek a lépésnek az okát. Nyilván az igazi okait nem tudhatják meg, mert azok személyes indokok. Viszont az én lépésemnek az okát idővel meg fogják majd érteni. Nyilván most vannak viszályok, meg harcok, meg odaszúrogatások. A By The Way viszont működni fog tovább, szóval aki a By The Way-ért rajongott annó, az velem vagy nélkülem továbbra is szeretni fog ezt az egész történetet. És időre van csupán csak szükség szerintem ahhoz, hogy ez majd az egész kiforjon magában. Nagyon fontos, hogy én mit fog következőleg épülni. Mert nyilván, hogyha én egy zenét rakok ki, vagy egy szelleműsorban jelentkezek, vagy egyszerűen csak eltűnök, az nyilván változtat majd a végképfejlepen is. Szóval majd meglátjuk, hogy mi fog történni. Nem volt elkezdett. Nem, olvastam úgy egy kommentet, hogy én ezt az egészet csak azért csinálom, hogy megígértem, és most már letudom, aztán eltűnök. Mi van? Erre nem értem a lényegét. Csak azért jótékonykodni, mert hogy mutogassam magamat, szerintem az képmutató. Azért kell vállalnia egy közismert embernek. Magyarországon nem hiszem, hogy vannak sztárok. Az hosszú évek alatt alakult, és le kell tenni az asztalra. Az X-faktor nem egy erre alkalmas műsor, felebek vagyunk. Egy ismert embernek azért kell az arcát, a nevét adni egy ilyen projekthez, mert ezzel motiválni fogja a többi embert arra, hogy őt kövessék, vagy csak azért, hogy neki eleget tegyenek, hogy megfeleljenek megfelelési vágytól, de ők is hozzáállnak egy ilyen projekthez, és mellé fognak állni, amivel rengeteg szegény kisgyermeken, beteg embereken, hajtlanokon, betegek, nem tudom, azt mondtam. Sokféle segítségre szoruló emberen segítenek, vagy éppen állatokon. És szerintem ez nagyon fontos. Nem tudom, választani a kérdésre? Tervezel esetleg majd egy közös mosolynapot úgy sok rajongóval, mint a közösség találkozó volt annó? Értek, a mosolynapnak a jövője az el fog dőlni a következő hetekben, hónapokban, ugyanis mint azt tudjuk, a mosolynapot az az én indítványozásom, az én projektem alapvetően, és egy alapvető image volt a By The Way-nek az egész történet. Tehát, hogy a By The Way az miről szól? Az összetartásról, a segítőkészségről, a szerénységről, egy ideig a zenéről. És ez most is reklámozva a zenéről szól, én hónapok óta nem láttam a zenei megosztást sem az oldalon. Kijött 2 dalunk, ezen kívül semmi feldolgozást nem csináltunk, vagy bármi, semmi sem a zenéről szólt, inkább a hülyeségről. Valljuk le. Legyünk őszinték. Aki nem tudja, hogy mi történik, de azt hiszem, hogy prédikátorit nyomja. Semmi, nem vallásról van szó. Semmi politika, na jó, mindegy. Kérdés van még? Ja, igen, mosolynap, bocsánat. Szeretném, hogy ez fent maradjon. Nekem nagyon nagy terveim voltak a mosolynappal, mert szerintem, mint mondtam is, én laktam Münchenben, Londonban egy-egy évet, még tervezek máshova is menni, mert szeretnék mindenhol lenni, minden kultúrából egy kicsikét megkóstolni. És azt gondolom, hogy ebben az országban annyi lehetőség van. Bárki, aki idejön a világon bárhonnan, azt mondja, hogy milyen gyönyörű ez a város. Ez igaz? München nagyon lakos, London nagyon lakos, sokszínű minden, meg világban falak, meg minden van. Nagyon durva dolgok vannak, és nagyon nyitottak az emberek, és ami volt a legjobb, hogy mindenki közvetlen. Belépek egy boltba, megkérdezik, hogy hogy vagy. Nem azt mondják, hogy csá, hello, szia, hanem hey, how you doing? Mi a helyzet veled? Hogy vagy? Hogy érzed magadat? És erre az emberek felelnek, hogy én köszönöm, jól vagyok, és te hogy vagy? Magyarországon besétálok Juriska konyhájára, köszönök az eladónak, hogy csokolom, hogy tetszik lenni? Nem gondolom, hogy ez a megfelelő hozzáállás. Vannak itt is nagyon nyitott és nagyon kedves emberek. Viszont van, aki már nem mer nyitni annyira a másik fele, meg a bizalom hiányzik az emberekből, mert tudjuk azt nagyon jó, hogy én például vállaltam azt, hogy befestem ilyenre a hajamat, vagy hogy nagyon buta ruhákat, vagy cicamadrágot veszek föl.
meg nekem az tetszik. Nem mindenki fogja azt hordani, nem mindenkinek áll az jól. Lehet, hogy nekem se áll jól, viszont jól érzem magamat. És igazából ez pont erről, hogy én miben érzem magamat jól. És el kell fogadni egymást. Neonzöld, tégés, nagyon sokan elküldenek érte a frankba. Igen, serjetetek is az volt rajta, viszont ha ebben érzed magadat jól, nekem ahhoz mi között van? Na, ez az a hozzáállás, ami szerintem érdemes is ebben a korban elkezdeni változtatni. Azt mondják, hogy nem számít az, hogy a sok kisgyereknek vagy fiatalnak mutatunk irányt, mert a többi generáció nem változtatunk, de egy nap ti lesztek az a generáció, akin most nem tudok változtatni. És a ti segítségetekkel az egész át fog formálódni. Nyilván most itt vagytok 50-en, tök mindegy, hogy mit mondok. De ha ti elmondjátok másnak, vagy ha valaki elmondja még valakinek, vagy ha így viselkedtek mással, akkor az a sok más ember, a többiek is így fog viselkedni. Kérdés van még? Te jelentkezel a telefontát? Ez nyilván telefontát. Nincs több kérdés, ugye? A vágyúlyos fellépések ezen kívül? Nyilván nem. Tehát nekem mondom, nagyon nagy terveim vannak, és hogyha én el is utazom ebből az országból egy időre, én akkor még vissza fogok ide járni, hiszen itt van édesanyám, most nagyon múltam volt hazaköltözik. Ausztráliából, úristen, hát ott élni kell. Bár ekkora a csótányok vannak. Minden nap láttam, vagy tegnap előtt, mit voltam az állatkertben, egy lány. Igen. Tegnap előtt voltam az állatkertben. Csótányok vannak. Kicsit megijedtem. Na mindegy. Tehát ő itt van, a nagyszüleim itt vannak, rengeteg minden köt engem ide, itt vagytok ti is igazság szerint, bárkinek ez nem tudom mit jelent, de ez egy közönség, ez egy olyan társaság, akihez ez egy olyan társaság, ez úgy érzem, hogy megéri hazajönni. Egészen addig, ameddig nekem nem volt ez, hanem csak az volt, hogy éltem Münchenben, egy senki voltam, ültem a kis szobámban, pengettem a kis gitáromat, el voltam magamban, jártam dolgozni haza. Azt mondtam, hogy nekem az elég, nem akarok ide visszajönni, mert itt mi van? Beszólunk a másiknak, mindenki gonosz mindenkivel, kirabolnak nappal az utcán, 3-szor egymás után, kézről kézre adnak a rablósait. Figyelj, én elvettem a tanútél a cipőjét. Tehát, azt gondolom, ez nem érsz projektekben. Tudunk-e olyan zenét és értéket képviselni, amire azt mondjuk, hogy igen, ezek mi vagyunk. Adjunk ennek egy évet, majd folytassuk kicsit nagyobban. Az volt a terv, hogy ők költöznek ki hozzám, tehát nem is jöttem volna haza. Csak megkértek arra, hogy egy évet megcsinálják itt, pontosabban a City kért meg, a többiek jöttek volna. Mondvá, hogy egy év, ha működik, jön ő is. Majd mikor már hazaköltöztem, már más volt a vélemény. Pedig az alapkérdésem között az is benne volt, hogy hajlandóak vagytok-e eldobni a csillogást, a sztártudást, a sok pénzt és a biztos jót, ami nem biztos, mert ha holnap történik valami és a vágyból kilogál a kukába, akkor az már jó. Hajlandóak vagytok ezt eldobni, csak azért, hogy előről nulláról elkezdtek valami külföldön. Azt mondták, hogy igen. És most itt vagyunk. Bejutottunk az X-faktorba, elértünk valami hatalmasat, és úgy alakult, hogy mégsem hajlandók ezt eldobni. Lehet, hogy miattatok, ami egy tök jó dolog. Mert lehet, hogy ők nem akarnak neked itt hagyni, én ezt nem itt hagyásnak tartom, hanem inkább kiszélesíteni a piacot. Tehát ezt üzletileg is nézik el. És igazából bennem ez élelőtt. Én azt hittem, hogy meg tudjuk őket győzni arról, hogy meg lehet próbálni ezt a és attól még lehet a magyaroknak ugyanúgy zenélni. Attól még lehet például Magyarországon központunk, vagy valami, hogy én még Londonba kijárok, vagy Németországba fellépünk, vagy fordítva. Értek Münchenbe, akkor még Magyarországra eljárok fellépni. Csak ugye már el kell dobni a haknikat, mert azért valljuk, aki sok koncerten volt ott volt, sok koncerten. Igen. Olyan minőségtelen koncerteket adunk néha, hogy ez valami hihetetlen. Egy darab akusztikus gitárral kiáll az ország legnépszerűbb fiúcsapata, egy darab hangfalból 4 karaoke mikrofonba énekelni. Ezzel szerintem a saját művészséget blokáljuk. Szerintem elég, hogyha havonta egy koncertet adunk. Vagy másfél havonta egy koncertet, mert sokkal érdekesebb az egész történet. Csak hát ugye már ez azzal jár, hogy kevesebbet keres a csapat. Csak tudni kell dönteni, melyik a fontosabb. Egy jó image vagy a pénz? Na mindig, van másik kérdés, hogy elhaladok. Mindig végig már tudtad, hogy figyelsz a bájdemélyben? Nem, ez egy hirtelen döntés volt, kaptam egy levelet, ami után úgy döntöttem, hogy akkor ez ennyi volt. Vezenni. Így, mert ha elkezdünk ölelkezni, akkor mindenkit végig kell ölelni, és még óra, és nekem is lassan mennem. De igen, nagyon szépen köszönöm nektek amúgy a segítséget, a képeket fel fogom tölteni majd a Facebookon a Szemtelenbe.
emlékezgetek, mert nyilván egy csomót így nézek, meg a fény, meg ilyenek. Viszont fel fog kerülni minden, és ezekből a képekből vagy egy montás, vagy ezt egy CD-n külön fogom mellékelni most a srácoknak, hogy lássák, hogy kik azok a fiatalok és apukák, anyukák, akik próbálták összehozni és össze is hozták ezt a mai napot. És nagyon szépen köszönöm ezt az egészet, és hamarosan hallani fogtok erről is, meg rólam is, meg magatokról is, meg arról is, hogy mi a vacsora. Én nekem azt hiszem ebédelnem kell, hogy is megkérdeztem. És? Végig gondoltam ezt többször is. Nyilván nagyon nehéz döntés, mert ez egy életszakasz, egy 2 éves igazából együtt eltöltött élet volt, mert nem is mentünk, minden nap találkoztunk, minden nap együtt voltunk. Hiányozni fog. És ebben rengeteg lehetőség volt ebben az egész történetben. És nyilván a biztosat nehéz eldobni az embernek. Viszont át kell értékelni. Akkor, amikor van egy jó munkád, nem biztos, hogy boldog vagy. Lehetsz te egy igazgató, lehetsz te bárki, lehetsz te a nem tudom, azt ügyletet, hogy lehet, hogy nem érzed jól magad. És akkor mérlegelni kell. Mi a fontosabb? Hogy neked annyi pénzed legyen, ez ügyet. Nyilván ez Magyarországon az nem igaz. Ez így vicc. Vagy pedig az, hogy lehet, hogy pont annyit keresel, hogy kijön a hónap végére,